Szóval így hogyan kell házat építeni. Így fog kinézni a végén. És most szétszereljük. Állíts meg. Akkor az első lépés így már így összeszereltem ezt is, és ez majd akkor ez fog majd ide jönni, majd össze-vissza van minden, akkor így, majd ide, ez a, ja, megvan, akkor ez fog ide jönni, ehhez beletesszük, ráteszünk egy ilyet, és itt hátul ráteszed ezt a izét, és ezt pedig így megszorítod. És akkor így már egyből szorosabb lesz. Ez is ez, akkor ez most rájöhet. Akkor ide most ilyen nagyokat kell tenni, hiszen ilyen is fog még rájönni. Szóval ezt úgy kell, hogy ide, és valahogy ide. Vagyis először, ha könnyedén akarod, a tetőt előre megépíted így, egy ilyen derékszögbe, így beleteszed ezt a nagy csavart, ebbe is, és ebbe is. Ráteszel, amit az előbb is mutatom, egy olyan, akkor így megszorítod, és akkor úgy kell ide is. Közben itt tudod állítani ennek a ilyen szélességét, akkor így. Ezt is, és akkor ezt így beletesszük, így, és akkor megint csak így rátesszük. És az ebben a könnyű, hogy adnak ehhez ilyen szerszámokat, csavarhúzó, villáskulcs, akkor így ezt így ráteszed, így és megint megszorítod. Nos, ez nagyon laza volt, ezt nem kell, ezt amúgy sem kellene, ezt sem kell, akkor igen, most jöjjön az ajtó. Nos, akkor az ajtót úgy kell megcsinálni, hogy fogsz kettő ugyanolyan hosszúságú elemet, és akkor így még, és kettővel kisebbet, és azt teszed a tetejére, így összeszereled, és akkor ezt így megfeszíted, így, és akkor ezt is, és 7 perc alatt meg lehet ezt csinálni. Akkor ezt így ideilleszted, megint fogsz egy csavart, így ráteszed, bele, ezt is bele, és akkor itt ugyanaz. Ezt így rá teszed, akkor még ezt is bele kell tenni. Igen, így. És akkor így fogunk egy ilyet. Csak előre készíts ki, előre nézd meg, hogy milyen anyagok kellenek, és akkor nem kell megint kikeresgélned.
vagy ha olyan jó a szemed, akkor akkor nézd már meg. Akkor ezt így ezt rátesszük. Így. Ezt így megszorítod. És megszorítod. Csak hát igen. Ez kell egy kis erő. Megér. Igen. Ide is. Jó, és itt van a ház, amit mutattam. Na.